az előző rész tartalmából. Üdvözlöm Önöket, hölgyeim és uraim! Fontos hírrel szakítjuk meg mai állásunkat. Bejelentést kaptunk, hogy az ismeretlen videós, alias Takizoli április 1-én 15 órakor élő adásban lesz a twitch.com-on. Köszönöm a figyelmüket, folytatódhat a videó. Megjártuk a földi poklot, más néven a tiltott rengeteget, ahol pókok leselkedtek ránk, de nem step-táncolni akartak, hanem megenni. Ez egy szóval nem is tudom, hogy melyik rosszabb. Miután kiirtottunk egy egész kolóniát, megtaláltuk Richard hulláját, és tényleg nála voltak a lapok. Hé Ricsi, mi ez a fejetlenség? Hamar rájöttünk, hogy mitől döglik a Richardó. A válasz? kardos szablak. Gyorsan be is üzemeltük a kőaprítót, és már mehetünk is tovább. Megérkeztünk egy hatalmas terembe, ahol 4 üres portré állt, középsőbe besétált Percival, aki elárulta, hogy ez a térképkamra, de hogy miért ez a neve, azt csak akkor tudjuk meg, ha ide hozzuk a könyvet. Utána megtanultuk repülni, megvettem az első seprőmet, és Sebastian megmutatta az Undercraft nevű titkos szobát, amit Ominous Gaunt, a varázsló, Mardekár utódja talált. Itt picit többet mesélt a Hogáról, és hogy mennyire hiányzik neki. Majd megtanított egy új varázslatot, a Confringo-t, ami egy nagyobb távú robbantás per tűz varázslat. Tetszik. Aztán Ominous megtudta, hogy ott jártam, és megfenyegetett, ha nem vigyáz magára. Ő lesz az első, akin kipróbálom a krúciót. Most pedig jöhet a mai rész. Na hát akkor hello mindenkinek, Takizoli vagyok, és üdvözletiteket a Hogwarts Legacy folytatásánál. Legutóbb ugye ott hagytuk abba, hogy felfedeztük a tiltott rengeteget, aztán pedig ellátogattunk az Undercraftra. Mi akadtam el? Excuse me? Mi ez a bug? Wait a second, nem itt állt Ominous Gant? Na mindegy is. Ugye ott hagytuk abba, megtanultunk egy új varázslatot, megtanultuk ezt. Nem fog neked segíteni. Tudod, mit tudok segíteni? Hogy robbanj fel! Küldetések, titkok szobája. Ja, akkor Charms Classroom. Na és akkor itt lesz. Én teljesen máshogy néz ki, mint a játékban, vagy az filmben. De ugyanúgy egy fal. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Iki, ott van. Ha nem tudod, hol van, nem találod meg. Merlin's beard. I see you've Pedig wasted tudod, no time. csak kérned kell. Shall we? After you, Professor. Szükség szobája. Trailerben mert mindenben láttam, hogy ez egy kulcspontja lesz a játéknak, úgymond. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. Levioso. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, Evanesco, okay. then you can clear the chairs away.
Akkor most kapjuk meg a spellcrafting. Jesus Christ. Oké, space click, space F click. Holy shit. Meg is van. Na. És akkor az szépen... Nem áll, hogy a... Jó, akkor most egyelőre ez a sor lesz a utility spell. Fel kell oldanunk ezt az utolsót is. Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Már is, professzor. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. A Moonstone lesz a crafting cucc tuti. Azt kaptam, fel is hívta a figyelmet rá. Na jó. Az miatt. Is that... Goodness. My old school bag. Jó, várjál. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. Oké, bocsánat. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Köszönöm, Yes, Professor Professor. Weasley. Na, hadd olvasom ezt. Szóval ez a T írt egy bizonyos A-nak, akinek azt mondta, hogy itt várt sokat, és azt gondolja, hogy lehet, hogy A kapott egy pár több feladatot, mint gondolta. Kérlek, tudass velem, hogyha újra szeretnél találkozni. Szóval ez a régi iskolatáskája. Biztos jól lehet találni. Dear me. Can't you keep it down? Reparo. Egyesek azt hiszik, hogy ez Piton. Láttam felvételt róla. Szerintem Lumos. egyáltalán nem. Ó, Accio. parkourmester. Ó, egy sálat kaptam. Na, azt vegyük már fel. De jól nézek ki benne. Ezt nem fogom eltüntetni, mert hát szoktak diákok sálat hordani. Ugye igaz, hogy most nincs hideg, meg ilyesmi, ha bárki tudja. Biztos nem fűtöttek itt ezen a helyen már egy jó ideje. Az ott mint egy Iron Maiden. Esküszöm, mi van ezzel az iskolával és a kínzó eszközökkel? Ezt tehát megiszom. Ritek vagyunk, vagy mi a fene. An intruder! Stop them! No, not... that's not helpful, you worthless pile of tin! Hello. Én nyertem. WC! Yes! Még egy papír. Picikét meg vagyok sértve, hogy a szoba azt hitte, hogy kell nekem egy fürdés. Hát igen. Biztos rohadt büdös voltál. Ez de szép. Ezek azok a kínai lámpások, ugye? Fú, azokat nagyon szeretem. Gyönyörűek. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Csak hajolnod kell. Na, olyan nagy cucc. Te adod a zenét. Na, még kis eltüntetni való. What was that? Mi volt mi? Was that a golden snitch? Hol? Perhaps you should summon your wits and find out. Accio. Elérem. Na. Szemüveget kaptam. Na, ugye én nem értem. Láttam minap egy TikTokot, ahol a csaj azt mondja, hogy órákat játszott ebben a játékkal, de nem talált egy rendes szemüveget. Hát én bakker rögtön találtam. Szóval nem tudom, mi van vele. Ezt még nem tudom felvenni. 13-as szint kell. Hanyas vagyok, hogy 12. Amúgy nekem nagyon tetszik ez a hely. Egy csomó easter van, meg minden. Ingya. Ott van Dick. Dick! Ott van Dick. Yikes! Köszönöm, itt leszek egész nap. Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Denes.
Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. Ah, I mentioned you szobájátok. to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Na, fókuszálj arra, ami Just kell. close your eyes. Meg kell nyomnom valamit? Imagine the room precisely as Nyom meg a space, hogy fókuszálj. The room will do the rest. De várj egy percet! A szoba meg tud változni így is? Na jó. Szép. You've given yourself quite a canvas to work with. Az a vigyor. I look Én is forward így to seeing jönnék. what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Avval tudom azokat a tárgyakat megnézni, amiket nem tudom, hogy micsoda. Az hasznos, pont van olyanom, ami... Na. Pont van olyanom, amit nem tudom, hogy mi. House Emblem Scarf. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk... Jó, tudom, már találtam egy párat. De hogyha már egyszer identifier van, hát... Nem tetszik. Eladhatnám, de inkább szétszedem. És ha már megvan az, akkor mi lenne, hogyha arra változtatnánk meg? Ez sokkal jobb. Most nézzétek már meg! Ott van rajta a Mordecai logó, ott virít. Tetszik. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. Na, most tudjuk meg, I'll hogy teach kell you. csinálni tárgyakat. Oké. Space. F. Click. Space. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Azokat vettük fel Spellcrafts are like recipes. Rocksmartban. They list the ingredients or resources needed to conjure a Spellcraftok a particular object. receptek. You should have Mondják, hogy mi acquired some kell for a hozzá. potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While Moonstone. resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, London. it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. És Why don't you give it a visszakaphatjuk a try? tárgyakat. Go ahead and conjure the Okay, potion várjátok. station and potting table.
You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plots and brew potions in class. Azokat a holdköveket, amiket összeszedtünk, amikor eltüntettük a székeket, azokba kerülnek úgymond az a alapanyaga a varázslatoknak, és ha lekraftoltunk valamit, és aztán azt eltüntetjük, akkor visszakapjuk az alapanyagokat. Ez így tök jó. Na nézzük, először is rakjuk hozzá. Ide. Na nézzük akkor. Potting table és potions stadion. Nekem a scientific tetszik. Nézzük meg, hogy néz ki. Ja, még utána tudom változott. De jól néz ki. Ez nem tetszik. Nem tudom, nem olyan rossz. Na mondjuk ez. Aha. Ezt szépen ide rakom a... Meg tudom változni a színét. Ne idegelj már ki. De jó. Fekete. Foreshadowing. Így. Oké. Nem tudom. Ez jobban élik a növényekhez. Nem néz ki rosszul, de nem tetszik. Na jó, ez tetszik. Oké. Akkor úgy tűnik, hogy a gothicba megyünk. És ez legyen piros. Igen. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deek will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Jó, nem fogom elbecsülni. Ez jó tudni. Tudom használni ezt a transfiguráció varázslatot bárhol? Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the room of requirement has its own rules. Jó, szóval ezeket nem szabad használni a szobán kívül. Tudjuk már meg valamit Deekről. Can you tell me a bit more about Deek? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deek has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deek tell you more when he's ready, but again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. Szóval régóta itt van a Roxfordban. Vajon melyik házat szolgálja? I will be sure to speak with Deek if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. És lehet tőle tanulni még egyet. Levél. Fig. Gyere és látogass meg, amilyen gyorsan csak tudsz. Visszajöttem egy eléggé eseménymentes utazásról a minisztériumból. Remélem, hogy te sokkal többre jutottál, mint én. Professzor Fig. De még mennyire, hogy többre jutottam. De ezt csináljuk meg, tanulj már ezt az utolsó Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Van egy csomó. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Mennyi kell? Van I elég. would like to teach you Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. Ezt megtanuljuk, és aztán megtanuljuk a Wingardium Leviosa-t. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to Dekorálni your lehet a liking. helyet. Why don't you try it on the walls and floor? Lehet. Deek thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Még csak egy potion-t csináltam, Deek. Ne hülyíts. Csináljunk egy szőnyeget. Ez a lenne jobb. Deek cannot believe
believe how many beasts you have here. Nincs is semmi pestiem. Így. És még oda is rakok egyet. Hogy ne a padlót cseszem szét. Jó, de itt kisebb kell. Akkor itt így. Jó. Oké. És akkor most már csak egy fali. Ja, még 3 föld dekoráció. Egy nagy tükör. Hát a nagy, akkor legyen nagy. Oda. Oda. Legyen mondjuk még kép. Dapper Wizard. Ez is izének számít? Ez föld dekorációnak. Ovális tükör, oda. Shall we move on? I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Na, megváltoztató varázslat. Nézzük akkor. Kész. Ja, és akkor ezt egyenlőre ide rakom. Any conjured item and perform the altering spell to customize it. Hát ennek más szint akarok. Legyen mondjuk van valami szép. Jó, legyen zöld. És valaminek a méretét megváltoztatni. Deke cannot believe how many beasts you have here. Deke, nincs itt egy beastem sem. Annak megváltoztatom a méretét. Úgy. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Try aiming at the floor or at that... Meg tudom változtatni a földet. It warms my heart to see your interest in herbology, dare I say. Blossom. Ez tetszik. Ja. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Ambiance. Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. So Weasley said I should ask you about changing the room's ambience? Of course. What sort of overall look most appeals to you? Dark and mysterious. I'd like the Sötét room és to feel mysterious and eerie, as if I'm in the Forbidden Forest, surrounded by shadows. Oh, sounds perfect. Szóval ez a megvilágítás. Tetszik. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Most meg mi nyílt meg? Hát jó. An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Jó, köszönöm szépen. Ha már ez az én helyem, gyorsan ültessünk el egy növényt. Tisztani.
amire megtanultam, hogy nem datolja, és kellett nekem valamilyen varázs ital, fókusz, maxima és erudusz. Milyen italokat tudok? Maxima, pipin és fókusz. Ehhez pedig esfink kell. Deke cannot believe how many beasts you have here. Dick, te az egy karattal kifolytani ilyesmiket pofázik? Oh. Neki pedig venomous tentakula kell. Tentakula. Dogweed and Deathcap, az a magos volt, ugye? Nem, Magic Nip. Hát gondolom el tudok látogatni ide, azt majd meglátjuk. West Hogsmeade. Greetings. Hello. Please, take your time looking about. Nem. Csa. Nincs nálad. Hát ez baj. Ez nagyon-nagyon nagy baj. Jó, tudjátok mit? Most egyenlőre csináljuk a fő küldetéseket, meg ugye megcsináljuk Sebastiannak a küldetéseit, ugye feljönnek, és ezeket a mellék küldetéseket szerintem ki tudja, lehet, hogy majd egy stream folyamán megcsinálgatjuk. De először is valamit mutatni szeretnék nektek. Meg is jöttünk, ugye ismerős ez a ház. Ugye már akkor mondtam, hogy Hagrid háza, tehát 100 éve előtt játszódik. Elvileg itt valahol a ház környékén van egy easter egg. Akkor itt van. Ez ugye egy omázs Robbie Coltrane-nek, aki Hagridot játszotta, aki sajnos már nincs velünk. Nagyon szép kis easter egg. Oké, ez lehet, hogy Wingardium Leviosa kell. Jó, azt meg nem tudjuk, hogy kell csinálni. Mert még nincsen hozzáizénk. Habár, most egy valamit megtehetek. Megnézem, hogy ott van-e, ha nincs, akkor egyszerűen kivágom, és menjünk a történetre. Szóval mindjárt találkozunk. Nem volt ott semmi, csak egy picit jobb minőségű talár, ami hát nem legendás. És hogyha majd tudom, hogy kell modolni a ruhát, akkor aztán I lesz. was hoping to see you. Professzor, kérem, mi ez a hang nem? Most miért akarsz lebaszni? Reméltem, hogy találkozunk. Baszki. Most mi a fasz bajod van? You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. I received a flurry of messages from Professor Black's house elf, Scrope. Scrope sent you messages? Yes, I thought it was odd too. He asked me to meet him and then told me to take the toast. Why would you want to take toast? To a cave under the lake. That's where I found Richard Jackdaw's ghost. Most elmondjuk, mi Who on történt. earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Na most elmondtad neki, hogy mi történt. Itt vagyunk a map chamberben. The Yeah. room is called the Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Peeves. To think it was beneath us all this time. Hol a könyv? This looks promising. Wow.
Ez nagyon jól néz ki. Azt a rohadt. A map. There's Hogsmeade. And over Szóval here, ezért map the chamber. Forbidden Forest. And of course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see this. Meg is jelent a professzor. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials négy that próba will test fel you fog and give you bukkanni a access to térképen. invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Pensive. Aha, emlékszem. You and your friend Charles spoke of the port key and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Szóval Professor Fig segíthet megtalálni a próbákat, de nekem kell megcsinálnom. I know that tower. It's not far. Az a bagolytorony. You may have seen it yourself. Yep, láttam már. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. Okay, I'll majd find you at the találkozunk. tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. Jó, nem mondom el senkinek. Na végre! Szintlépés. Na nézzük csak össze a talentfát. Kor. Ehhez 16 szint kell. Oké, ez nagyobb gyógyítást ad. Ez lehet, hogy kellni fog nekem. Tanulj meg ezt. Egy tökéletes protégó. Itt tölti a ősi varázslatomat. Jó. Vesztek.
Ó, ez mégsem az ajánl. Hehe. Hát oda repülni kell. Repülni kell. Ahhoz pedig nem elég jó a seprőm. Akkor ez kell előbb, hogy fejleszteni tudjam a seprőt, hogy gyorsabb legyek. Megcsinálom azt, aztán lehet, hogy a próbatétellel kezdjük majd a következő részt. Tökéletes, oda tudok menni. North exit. Megressát. Hello, Imelda. Albie Week sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. Nem showing off, mi az magyarul? Nem kérkedtem. I don't know what people have said, but I certainly wasn't showing off. Tell that to the rest of the school. But it doesn't matter. Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. Ugh, I can't be having that. Perhaps I am competition. You can't be what passes for Slytherin these days. Pfft, ragged old hat's dropping its standards. Enough of this. Only one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Slytherin versus Slytherin. Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. Brilliant. Did it. Shit. Elmentem mellettük. Now that's Na ez már pod racing. success. Meg tudom csinálni. Yes! This is rather fun. Ha! Na, így kell csinálni. Na, szóval még mindig nő a pofád? That's not... You must have cheated, you... Hogy Fine. cheateltem? You Bazd won. meg. Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. Okay. Challenge accepted then. Perhaps you have what it takes after all. We shall see. But don't get your hopes up. The next course near Irondale offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. Oké, és akkor most visszamehetek hozzá. Jó. És tudom fejleszteni a primet? Oh, you're Hola. back. With something to report, I hope? Nem töltött be a textúrád. Mindegy, sikerült. Mr. Wheats, I was able to set a record on my broom. Incredible! Miss Ray's must have been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent and it's wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you.
That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? I shall get to work immediately. Even the naysayers will be forced to admit that my works had potential all along. Alig I'm várom. excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. Nem fogod most odaadni? Szódjál meg. Jó van. Hát jó, ilyen 3 seprű. Be lehet menni ide csak úgy. De ám. Revelio. Tudtam, hogy itt van valami. A Glacius, ez az egyik kihívás, hogy ezeket a lufikat szétpukkasztam. Jó, miközben menjünk oda, megcsináltam. Gyorsan adjuk fel. És van veletek is tovább. Itt vagyunk, és innen folytatjuk majd következőre. Nekem mindig nagyon tetszik ez a játék. Szóval, ha tetszett a videó, akkor ne felejtsétek el azt a subscribe gombot megvarázsolni. Most nem tudtuk úgy varázsolni, nem tudom mondani. Én tökéletesen voltam, vagyok és eszek. Találkozom következő alkalommal. A fidel látásra.